szentnek lenni előjók. És legyetek nékem szentek, mert én az Úr szent vagyok, aki kiválasztottalak titeket a népek közül, hogy enyéim legyetek. Mózes 3. könyve 20. fejezet 26. Biblia verse. Nem kell a teológia tudósának lenni ahhoz, hogy Mózes 3. könyvében felfedezzük a minden más téma közül kitűnő szentség témáját. Figyelmünket nem kerülheti el, hogy szent itt a lakhely, az ételáldozat, a tűz, szent az olaj és a kenyér, szentek az ünnepek és a szombat, szent a pap és a nép, sőt még az adományok is. És nem utolsó sorban pedig szent az Úr neve. És akkor mi van? Egy modern autodidakta a Tóra keletkezésétől több ezer év távolságra élő nemzedék képviselőjeként valószínűleg azt fogod válaszolni, hogy amúgy sem tűzted ki célul, hogy a szentek csarnokának egyik jelöltje légy. Még nem. Amúgy is jól ismered a szenteket, senki sem tagadhatja, hogy sokan, akik fennen hirdetik a szentséget, belül valójában romlottak. Tisztában vagy azzal, hogy sokan azok közül, akik hétről hétre eljárnak a gyülekezetbe, és még a Bibliájukat is magukkal viszik, nagyon távol állnak a szentségtől. Én azonban mégis merészkedem előhozakodni az egyetlen érvel arra vonatkozóan, hogy miért nem szabad elavultnak tekinteni a szentséget. Íme. A mennyei Szentisten nem tudta elviselni, hogy elszakadjon az övéitől, ezért nagy szeretetében olyan tervet fektetett le, amely által közöttük és a szívükben lakozhat. Én hiszem, hogy az Isten így szól. Ahhoz, hogy együtt lehessek veletek, együtt kell szentnek lennünk. Ha így tekintünk a szentségre, már nem tűnik egy ókori isteni rögeszmének, ami sehogy sem illik a mai korba, hanem inkább egy baráti szív azon vágyának tekinthető, hogy minél több időt töltsön a szeretteivel. A szentség természetesen szinte mindenre érvényes. Szentség az indítékok, az eszményképek, a célok, a társadalmi élet, a kikapcsolódás, az étrend és az öltözködés terén. De valójában mi a szentség? Az ember és Isten közt kialakuló igényes, magas szintű baráti kapcsolat. Ha szeretnél szent lenni a mennyben, már itt a földön el kell kezdened. Én úgy érzem, hogy aki szeretne jó és szent lenni, azelőtt semmi sem lehet akadály. Egy áldott napot kívánok mindenki számára.